Óriási jelentés. Nagyon szépen köszönjük. A következő egy órában Mészáros Mihály kollégámat fogják hallani, aki a kedvenc versenyét fogja előadni majd. Szervusz, Misi! Szervusz! Kívánok. Azt a címet adtam műsoromnak, hogy kedvenc verseim. A költők, akik megszólalnak általam, József Attila, Radnóti Miklós, Ladányi Mihály, Bródi János, Vas Albert, Csokonai Vitéz Mihály, Vörös Sándor, Heltai Jenő, Zelk Zoltán, Garai Gábor, Juhász Gyula és Simon István. A végtelenhez mérve semmi sem tökéletes, az ember nyughatatlanul mégis mindig keres, az örökös vándorút véget sohasem ér, ha nincsen gyökerünk, elvisz a szél. Mindenkinek vannak különös vágyai, de felelősséggel tartozunk, ha számít ránk valaki. Lehet belőle száz is, azaz egy többet ér, ha elfelejtené, elvisz a szél. Jól csak a szívével lát az ember, ami lényeges a szemnek láthatatlan, az igazságot átérzi a lelkünk, de te is tudod, hogy kimondhatatlan, a végtelenhez mérve nem is létezünk. A csillagévek óráin egy perc az életünk, az ember önmagában semmit sem ér, ha nincsen gyökerünk, elvisz a szél. Valami nagy-nagy tüzet kéne rakni, hogy melegednének az emberek. Ráhányni mindent, ami antik, ócska, csorbát töröttet, s ami új meg épp, gyermekjátékot, ó boldog fogócska, s rászórni szórva mindent, ami szép. Dalolna forró láng az égig róla, s kezén fogná mindenki földigét. Valami nagy-nagy tüzet kéne rakni, izuzmarás a város, a berek, fagyos kamrák kilincsét fölszaggatni és rakni, adjon sok-sok meleget. Azt a tüzet, ó jaj, meg kéne rakni, hogy felengednének az emberek. Az éjjel hazafelé mentem, éreztem bársony mesz inog. A szellőzködő lágy melegben tapsikoltak a jázminok. Nagy álmos dzsungel volt a lelkem, s háltak az utcán. Rám csapott, amiből eszméletem, nyelvem származik, s táplálkozni fog a közösség, amely részeg, ölbecsaló anyatermészet férfi társaként él, komor munkahelyeken káromkodva, vagy itt töpreng az éj nagy odva mélyén, a nemzeti nyelv. Ezernyi fajta népbetegség, szapor a csecsemő halál, árvaság, korai öregség, elmebaj, egyke és sivár, bűn, öngyilkosság, lelkiresség, mely hitetlen csodára vár. Nem elegendő, hogy kitessék, föl kéne szabadulni már.
s a hozzáértő dolgozó nép okos gyülekezetében hányni vetni meg százba. Az erőszak bűvöletében mit bánja sok törvényhozó, hogy mind pusztul el szép fajú. A földes úr, akinek sérvig emeltek töltött gabonát, csákányosokkal puszta tért nyit, szétverett falut és tanyát. S a Gondra bátor okos férfit kivédte menthetlen honát, mint állatot terelni értik, hogy válasszon bölcs honatját. Cicáznak a szép csendőrtollak, mosolyognak és szavatolnak, megírják, ki lesz a követ. Hisz nyíltan dönt ki ezer éve magával kötve, mint a kéve sunyi, vagy parancsot követ. Sok urunk nem volt resse kába birtokát óvni ellenünk. S kitántorgott Amerikába másfél millió ember. Szíve szorult, rezgett a lába, acsargó havon tovatűnt, emlékezőn és okádva, mint aki borba folyt be bűnt. Volt, aki úgy vélte, kolomb szól, s társ, aki tudta, így bolondtól pénzt, eztán se lát a család. Múltunk mind össze van torlódva, s mint szorongó a kivándorlókra, ránk is úgy vár az új világ. A munkásnak nem több a bére, mint amit magának kicsikar. Levesre tellik és kenyérre, és fröccsre, hogy csináljon Richard. Az ország nem kérdi, mi végre engedik meggyűlni a bajt, és miért nem a munkás védelmére gyámolítják a gyáriban. Szövőlány cukros ételekről álmodik, nem tud kártelekről, s a szombaton a kezébe nyomják a pénzt, s a büntetést levonják, kuncog a krajcár. Ennyiért dolgoztál, nem épp semmiért. Retteg a szegénytől a gazdag, s a gazdagtól fél a szegény. Fortélyos félelem igazgat minket, s nem csalók a remény. Nem adna jogot a parasztnak, ki rág a paraszt kenyerén, s a summár sárgul, mint az asztag, de követelni nem serén. Ezer esztendő távolából, hátán kisbatyúval kilából, a népségből a népfia. Hol lehet altiszt, azt kutatja. Hol ott a sík, hol nyugszik atya, kellene megbotoznia. S mégis, magyarnak szám kivetve, lelkem sikoltva megriad. Édes hazám, fogad szívedbe, hadd legyek hűséges fia. Totyogjon, aki buksi medve láncol. Nekem azt nem szabad. Költő vagyok. Szólj ügyészedre, ki ne tépje a tollamat. Adtál fölművest a tengernek, adj emberséget az embernek, adj magyarságot a magyarnak, hogy mi ne legyünk német gyarmat. Hadd írjak szépet, jót, nekem add meg boldogabb ének. E világon, ha ütsz anyát, hétszer szüljön meg az anyád. Egyszer szüljön égőházban, egyszer jeges áradásban, egyszer bolondok házában, egyszer hajló szép húzában, egyszer kongó kolostorban, egyszer disznók közt az olban. Fölsírahat, de mire még? A hetedik? Te magad. Ellenség, ha elődbe áll, hét legyen, kit előtalál. Egy kikezdi szabad napját, egy kivégzi szolgálatját, egy ki népet ingyen oktat, egy kit úszni vízbe dobtak, egy ki magva erdőségnek, egy kit őse bőkbe védett. Csellel, gáncsal mind nem elég. A hetedik, te magad légy. Szerető után, ha járnál, hét legyen, ki lágy után jár. Egy ki szívet ad szaváért, egy ki megfizet magáért, egy ki a merengőt adja, egy ki a szoknyát kutatja, egy ki tudja, hol a kapocs, egy ki kendőcskére tapos, dongják körül, mint húst a lény. A hetedik,
te magad. Ha költenél, s van rá költség, az a verset heten költség. Egy ki márvány borrak falut, egy ki mikor szülték alut, egy ki eget mér és bólint, egy kit a szó nevén szólít, egy ki lelkét üti nyélbe, egy ki patkányt boncol élve, kettő vitéz és tudós név, a hetedik, te magad légy. És ha mindez volt, ahogy írva, hét emberként száj a sírba. Egy ki teljes keber ringat, egy ki kemény mell utánka, egy ki elvet üres edény, egy ki győzni segít szegény, egy ki dolgozik bomolva, egy, aki csak néz a holdra, világ sírköve alatt még, a hetedik, te magad légy. Magamban bíztam, elejtől fogva. Ha semmije sincs, nem is kerül sokba az embernek. Semmiképp se többen, mint az állatnak, mely elhull örökre. Ha féltem is, a helyemet megálltam, születtem, elvegyültem és kiváltam. Meg is fizettem, kinek, ahogy mérte. Ki ingyen adott, azt szerettem érte. Asszony, ha játszott velem hitegetve, hittem igazán, hadd teljen a kedve. Sikáltam hajót, rántottam az ampát, okos urak közt játszottam a bambát, árultam forgót, kenyeret és könyvet, újságot, verset, mikor mi volt könnyebb. Nem dicső harcban, nem szelít kötélen, de ágyban végzem, néha ezt remélem. Akárhogyan lesz, immár kész a leltár. Éltem, ebbe más is belehaltnál. Szegény ember, hogy adod a bölcsőt? Csöpp a gyerek, hogy adnám a bölcsőt? Király vagyok, bírok nagy erővel, ha nem adod, elveszem erővel. Király vagyok, bírok nagy erővel, ha nem adod, elveszem erővel. Szegény ember, hely csak egyet szólna, a király már katonákért szólna, de a bölcső a tóba hajítja, csöbb gyerekét utána hajítja, de a bölcső a tóba hajítja, csöbb gyerekét utána hajítja. Szegény ember sírri a börtönben, szegény ember nevet a börtönben, nincs a gyerek már a rossz világban, jobb sora lesz hajvízi világban. Nincs a gyerek már a rossz világban, jobb sora lesz hajvízi világban. Nem tudhatom, hogy másnak-e tájék mit jelent. Nekem szülőhazám, itt e lángoktól ölelt kis ország, messze ringó gyerekkorom. Belőlem őtem én, mint fatörzsből gyöngye ága, s remélem testem is majd e földbe süpped el. Itthon vagyok, s ha néha lábamhoz térdepel, egy-egy bokor nevét és virágát is tudom. Tudom, hogy merre mennek, kik mennek az úton, s tudom, hogy mit jelenthet egy nyári alkonyon a házfalakról csorgó vöröslő fáj. Ki gépen száll fölébe, annak térképe táj, és nem tudja, hol lakott itt Vörös Marti Mihály. Annak mit rejtett térkép, gyárat, svad, laktanyát, de nékem szöcskét, ökröt, tornyot, szelít tanyát. Az gyárat lát a lácsőn és szántóföldeket, míg én a dolgozót is ki dolgáért remek. Erdőt, füttyös gyümölcsös, szőlőt és sírokat, a sírok közt anyókát ki halkan sírok. S mi föntről pusztítandó vasút vagy gyárüzem, az bakterház, s a bakter előtte áll üzem, piros zászló kezében körötte sok gyerek, s a gyárak udvarában komondor hemperek. És ott a park, a régi szerelmek lábnyoma, a csókok íze számban, hol méz, hol áfonya.
és az iskolába menvén, a járda peremén, hogy ne feleljek aznap, egy kőre léptem én. Ím itt e kő, de föntről e kő se látható, nincs műszer, melyel mindez jól megmutatható. Hisz bűnösök vagyunk mi, akár a többi nép, s tudjuk, miben védkeztünk, mikor, hol és miképp. De élnek dolgozók itt, költők is bűntelen, és csepszopók, akikben megnő az értelem, világít bennük, őrzik sötét pincékbe bújva, míg jelt nem ír hazánkra újból a béke újja. És folytott szavunkra majdan friss szóval ők felelnek. Nagy szárnyadat, borítsd ránk, virrasztó éj felleg. Eddig úgy ült szívemben a sok rejtett harag, mint alma magházában a néger barna mag. S tudtam, hogy egy angyal kísér, kezében kard van, mögöttem jár, vigyáz rám, és megvéd, ha kell a bajban. De aki egyszer egy vadhajnalon arra ébred, hogy minden összeomlott, és elindul, mint kísértet, kis holmiát elhagyja, s jóformán mesztelen, annak szép, könnyű léptű szívében megterem az éret, és tűnődő kevés szavú alázat. Az másról szól alázat, nem önnön érdekéről, az már egy messze fénylő, szabad jövő felétől. Semmim se volt, s nem is lesz immár sosem nekem. Merengjel hát egy percre egy gazdag életem. Szívemben nincs harag már, bosszú nem érdekel, a világ újraépül, és bár tiltják én nekem, az új falak tövében felhangzik majd szavam. Magamban élem át már mindazt, mi hátra van. Nem nézek vissza többé, és tudom, nem véd meg engem sem emlék, sem varázslat. Bal Jós a menny felettem. Ha megpillantasz, barátom, fordulj el és legyünk. Hol azelőtt az angyal állt a karddal. Talán most senki sincs. Két karodban ringatózom csöndesen, két karomban ringatózol csöndesen. Két karodban gyermek vagyok, hallgatak, két karomban gyermek vagy te, hallgatlak. Két karoddal átölelsz te, ha félek, két karommal átölellek, s nem félek. Két karodban nem ijeszt majd a halálnak csöngyesen, két karodban a halálom, mint egy álmod, átesem. Rejtel meg, ha zengelnek, őrt állok, mint mesély. Bebújtattál engemet, talpig nehéz hűségbe. Dom, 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 dana, dom, dom, dana, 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 dom, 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 dana, dom, dom, dana, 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 dom. Szól a szellő, szól a víz, elpirulsz, ha megérted. Szól a szem és szól a szív, folyamodnak te érted. Dom, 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 dana, dom, dom, dana, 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 dom, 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 dana, dom, dom, dana, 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 dom. Én is írom énekem, ha már szeretlek téged, tedd könnyűvé én nekem ezt a nehéz hűséget. Dom, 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 dana, dom, dom, dana, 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 dom, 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 dana, dom, dom, dana, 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 dom.
Jó lehet annak, ki nem én vagyok, kit nem szerettek csaló angyalok. Jó lehet annak, ki álmomban él, hiszi, hogy hisz, reméli, hogy remél. Kihem még az égre feltekint, neki a cinkos Isten visszaint. Ki fél, ha bátor, és bátor, ha fél. Jó lehet annak, aki helyette él. Kitöltöttem a kérdőíveket, kifizettem a segélybélyeget, és belefáradtam. Nehéz a világ. Isten érezte utoljára ezt, mikor konokul boldog hit helyett, utánvéttel feladta címetekre a Bibliát. Élhettem volna gyönyörűen, meg volt a képességem rá, hogy derűs legyen az estén, és utolsó órám teltése zokogja. Most hurkot dobnak rám az éjszakák, vérereim torkomra csavarodnak. Ha keserű vagyok, kikeserít. Élem az életemet. Kenyér és szerető mindig kerül, bor se hiányzik a poharamból. Nem vagyok elhagyatottabb, mint az izzadtan hadonászó, a bádok tenyerűek, a nyírkos szalmazsákon alvók. Ha csavargok az országutakon, és egy-egy falusi kocsmában rákönyökölök a pultra, nem írják elő törvények, hogy ott maradjak-e végleg, vagy virradatkor nekivágjak újra. Élhettem volna gyönyörűen, de a madarak tenyeremben költik ki fiókáikat, és az utakat valaki lábamhoz kötözte. Élhettem volna gyönyörűen, de most a házak én bennem épülnek, és dübörögve én bennem dőlnek össze. Valaminek az eszköze vagyok. Mindig magamon érzek egy égő nagy szemet, s hányódom erre-arra, pedig élhettem volna gyönyörűen. Bármerre járok én, zsibongó tereken, acéltornyok között, betonmezők homályán, itt bandukol velem egy kis pásztorgyerek, tereli álmaim szótlan akár a bálvány. Amikor elmereng, messzi pusztákra lát, hol csillagokat hajt a mezőkre az éj. Egy lány megy a mezőn, a virágok illatát dalolva hajladoz szoknyájához a szél. A tejút porában öregapám bolyong, kócos kis pulikét kíséri őt a hold, s néha hallom is, míg tempócsan halad, valami bánatos nótát útol. Aludni nem tudok, csak hallgatom a dalt. Kutya tej kikerics ervattal át. S kit nem feledhetek, a kis pásztorgyerek, ismerős bánatot terelget rajtam át. Ma nem mostam lábat. Ma nem mostam lábat. Tegnap sem mostam lábat. Tegnap sem mostam lábat. De hát nem is olyan sokat megyünk mi aglegények nők után, hogy minden nap lábat kellene most. Reszket a bokor, mint a gyárfa levél, mint Mont Blanc csúcsán egy megfeleklett helikopter. Milyen volt szőkessége, mielőtt befestette. Már egy hete csak paprikás krumplit eszünk. Edward király, angol király, fogadta losoncipát. Én egész népemet fogom Móresre tanítani. Volt egy ember, ki megtudta naponta a rádióból és a hírlapokból, milyen boldog lesz itt az utókor. Kolbászból lesz a lépcsőházi karfa, és ó, egek, egész hegyek lesznek szaloncukorból. Szólt az ember,
Ezt mind most akarom, máskülönben nincs igazság a földön. Már az időm nem naplopással töltöm, a nap helyett ezentúl mást lopok. És ó, egek, a szót a tett, a szót a tett követi itt a földön. És híre ment, hogy ezt lehet. És épp ettől valósult meg a kollektivizálás, mert nem volt olyan hivatal vagy állás, hol nem loptak naponta számtalan szó. És ó, egész hegyek kerültek zsebbe akkor. De jött a baj, hogy kicsik a zsebek. A problémát a lapok is megírták, és nagyobb zsebeket követelt az ország. És jött a zsebszabályozási rendelet, egek, megnőtt a zseb, és eltűnt benne az ország. És ha százszor is becsapnak, és ezerszer csalódom abban, kinek szívemet, mint álmából a rózsát kitakartam, és ha épp az árul el, kit életemmel fedeztem én, s ha tulajdon fiam tagad meg, s ha nem 30 ezüstért, de egy rony karasért adnak el engem barátaim, s ha megcsal a reménység, s ha kudarcaim térdre kényszerítenek, s elátkozom már, hogy megszülettem, s ha csak a bosszút hízlalja a hála híveimben, s ha rágalom kerít be, akkor sem mondom, hogy nem érdemes. Akkor sem mondom, hogy nem érdemes hinni az emberben. Akkor sem mondom, hogy megélek magam is néptelen magányban, mert irgalmatlan az élet. De csöndes szóval eltűnődve mondom, bizalmam sarkig kitárt kapu. Nem verhet rá lakatot a gyanú, kibejár rajta bárki szabadon. Egy besurrant csaló tiszteletére nem állítok őrséget 10 igaznak. Ki tegnap itt gyöngeség bemocskolt, megtisztálkodva ma betérhet újból. Ki kétélű késsel jött ide, köszönhet holnap tiszta öleléssel. Nem a lany irgalmat hirdetem. Nem hirdetek bocsánatot a rossznak, kegyelmet a hazugnak, nem tudok mentséget a könnyes képmutatásra, s az öngyilkos szenvelgés gyűlölöm, akár a nyers önzés orvtámadását. De hirdetem, hogy bűneink mulandók, mint a mamut és az ősgyík a múltba porlad a gyűlölet és a gyanakvás. Dühünk lehűl, csak szerelmünk örök. S halandó gyarlóságaik között csupán maga az ember halhatatlan. Kérlelhetetlen gyötrelmei ellen irgalmas vára bizalomból épül. S az önmagából vívott küzdelemben csak jósága szolgálhat menedék. Nem elég. Sohasem elég a kenyér, melyet megszegelt. A megszerzett kis eleség sejtjeid mélyén olvad el. Az életünk tengerni vágy. Ezért nem áll meg a világ. Harc és goromba küszködés minden napunk és éjszakán. A gépbúg zenél a fűrész, a jövő beszél. S a láng szívünkből reszketve kicsak, a szerelem szól. Élni csak. Ha megyünk, előttünk a cél, az is halad, nem érjük el. Mint parazsat lángjá a szél, a vágy bennünket úgy tüzel. Az ész mindig többet kíván. A teljes nagy harmóniát, rendet a létbe, igazi megnyugvást, magyarázatot. Hogy ne legyen, ha ajkai kékek már rémes a halott, és vesszen a kín könyrejtelem, e bolygón csak fény legyen. Ezért rejti el a szúvas csontok millióit a föld. Ezért állott mágjára az, s bitó alá kitöbre tört. Húnyó fények reszkedtetik,
táj korhadó keresztjeit. Ezért kínlódtak, égtek el lángoló drága szellemek. Hallom szinte, hogy énekel a színek stárgyak felett Milton Bakon, és Beethoven melódiát költ sikete. Mennyi harc volt, hős barikád, az időben mind messze tűnt, és körülöttünk a világ, csak maradt az ellenfelünk. És amíg lobog a gondolat, a nagy ellenfél gond maradt, a nem elég szent himnusza, a gyötrő ösztönző varázs, mert félőn érezzük, hogy a létben a legnagyobb csalás az ember, ki tudja, él, és megkérdezheti, mi? Elhullott az állat a fű, pereg a levél lefele, de él bennünk a gyönyörű végtelenség ígérete, és kutatjuk, követjük tovább a boldogság lábanyomát. Szabadság, rend, harmónia, vásd föl a néma szenvedést, mit a súlyos bolygó fia úgy hordott, mint szívében kést, s kiáltotta részleges örömében az élethez. Nem elég, nem, nem, sohasem, amíg mindenből több lehet, sok földön szikrázó egen valami ellen törhetek, míg a mindenség kerekén valami még nem az enyém. Elröppen annyi ezer év, a tanulsága megmaradt. A példa, logika, érv, küzdelem, vágy és akarat, minden fegyver az emberé, törve le az ellenfelé. És bár szeme ferdén megtörik a végtelen konvex ívén, nem hátrál, vív és küszködik, s ha testében az oxigén már végső csert szembele ég, azt kiáltja, nem volt elég. Vén bükfa volt, szíjas, kemény. Úgy állt az Úristen előtt, mint aki már sokat látott. Sokat látott és belenőtt viharba, télbe, küzdelembe. Már évszázadokkal ezelőtt úgy állt az Úr színe előtt. Valami nyugtalan viharkamasz egy éjjelen valahogy félkézzel odakapott. Az öreg jajdult egy nagyot. Megremegtek a fák és a hegyek. Reggel, mikor vadászni mentem, ott feküdt. Átléptem rajta, és néhány nap múlva megjegyeztem, hogy a fától még csak éppen 10 percnyi gyaloglás hazáig. Így lett otthonfa a neve. Forró nyárban, dermesztő télben, ha törzsét végre átléphettem, jó meleg érzés ömlött szívemre. Fárasztó gyaloglás után már csak 10 perc az út hazáig. Isten, add, hogy bujdosásom így végződjék egy szép napon. Roskadjak le én is az útra, tettől tudástól gazdagon. Maradjak ott nagy reményjelnek, hogy bárki, aki hazavágyik, s átlép felettem gondtalan, úgy mondja halkan boldogan, már csak 10 perc az út hazáig. Üzenem az otthoni hegyeknek, a csillagok járása változó, s törvényei vannak a szeleknek, esőnek, hónak, fellegeknek, és nincsen ború örökké való. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem a földnek csak teremjen, ha sáska rágja is le a vetést, ha vakont szúrja is a gyökeret. A világ fölött örködik a rend, s nem vész magja a nemes gabonának. De híresem lesz egykor a csalánnak, az idő lemarja a gyomokat. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem az erdőnek, ne féljen, ha csattog is a baltások hada, mert erősebb a baltánál a fa, s a vérző csongból virradó tavaszra új erdő sarja győzedelmesebb. És még mindig lesznek fák, mikor a rozsda a gyilkos vasat rég felfalta már, s a sújtó kéz is szent jóvátétellel hasznos anyaggá vált a föld alatt.
A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem a háznak, mely fölnevelt. Ha egyenlővé teszik is a földdel, nemzedékek örvsváltásai jönnek majd újra boldog építők, és kiássák a fundamentumot. És az erkölcs ősi hófehér tövére emelnek falat, tetőt, templomot. Jön ezer új gömíves kelemen, ki nem hamuval és nem embervérrel köti meg a békesség falát, de szentelt vízzel és búzakenyérrel, s épít régi kőből új hazát. Üzenem a háznak, mely fölnevelt, a fundamentum Istentől való, s Istentől való az akarat, mely újra építi a falakat. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. És üzenem a volt barátaimnak, kik ma megtagadják nevemet. Ha fordul egyet újra a kerék, én akkor is a barátjuk leszek. És nem lesz bosszú gyűlölet harag. Kezet nyújtunk egymásnak, és megyünk, és leszünk egy élés, egy akarat. A víz szalad, de a kő marad, a kő marad. Üzenem mindenkinek, testvérnek, rokonnak, idegennek, gonosznak, jónak, hűségesnek és alávalónak, annak, akit a fájás űz, és annak, kinek kezéhez vércseppek tapadnak, vigyázzatok és imádkozzatok. Valahol fönt a magos ég alatt mozdulnak már lassan a csillagok, és a víz szalad, és csak a kő marad, a kő marad. Maradnak az igazak és jók, a tiszták és békességesek, erdők, hegyek, tanok és emberek. Jól gondolja meg, ki mint cselekszik. Mikasszák már az égben fönt a rostát, s a csillagok tengelyét olajozzák szorgalmas angyalok, s lészen csillagfordulás meg. Miként hirdeti a Biblia, megméretik az embernek fia. Ki mint vetett, azonképpen arat, mert elfut a víz. És csak a kő marad. De a kő marad. Jézus zsidó volt, és zsidók voltak, kik fölszegezték a keresztre. De Isten voltát reánk hagyta emberséges emberekre. Bár latroké ma a világ, és annak minden rablott pénze, sem az arany, sem az ezüst nem váltható békességre. Zűrzavar van ma a földön, istentelen lopás, csalás, de akik ezt reánk hozták, azok számára nincs maradás. Gonosz a gonoszság bére, ki szemetet vett, gazd arat. Elpusztul mind, aki hitvány, csak a becsületes marad. Mert a derék embert Isten őrzi, és ő bünteti a bűnösöket. Bár Isten malma lassan őrül, de felőrli a szemetet. És lesz Krisztusban békessége annak, kinek lelke tiszta, s mindaz, ami rossz volt, s elmúlt, nem tér többé soha vissza. Szeretet, s nem gyűlölködés, tisztesség, és nem csalás. A magvető munkájára ez hoz csupán jó aratást. Tanulj ember, tanulj magyar, az élet ma oskola. Ki szeretetből levizsgázik, annak lesz csak jó sora. A hitványat, mint a pejvát, jóféle szél tova fújja, míg az igazat megőrzi az Úristen akarata. Egyszerű kis versikémet vidd el jó szél szép hazámba, hogy aki szavát megérti, legyen annak igazán. Cirkuszról álmodtam az éjszaka.
emberek, az álom szörnyű volt. Még le sem ment a nap egészen, s már följött véresen a hold. Indulót kürtölt frakkosan a halál, körben a világ valamennyi népe megtöltötte a páholy sorokat. Minden szem az arénát nézte. Ott gyilkolták egymást a magyarok, torz jelmezekben részegen, szemükben láz, kezükben kés, s csorgott a vér a késeken. Mindenki küzdött ott mindenki ellen, s ezer bohóc röhögött, a világ jelszavakat ordított és fogadásokat kötött. Én arra a vörösre fogadok, enyém a zöldinges legény, szóri is, te Árpád címeres, gatyás paraszt az enyém. És a magyarok csak ölték egymást. Tombol a halál zenekar, s Európa cirkusz porondján fogyott a magyar. Aztán a végén egy maradt csak, ezer sebből folyt a vére, bámult fáradtan eszelősen a véráztatta csatatérre. A nézők elszámolták a fogadásokat, aki vesztes volt fizetett, néhányan már ásítottak is, aztán mindenki hazament. Pár kapzsi suhanc még összeszedte az elesettek rongyait, aztán már csak a hold bámult a borzat szemével vörösen. Az új, a magyar Káit. Én úgy képzelem el, hogy a halál egy óriási nász. Legszentebb, legemberibb ölelés. Nem fájdalom, fájdalom felejtő. Nem rémeket elűző. Több, mint a szépség. Több, mint a szerelem. A jóságnál is több. Kegyelem. Én úgy képzelem el, hogy egyszer olyan nagy lesz a zaklatás, és akkorára nő a fájdalom, hogy nem bírom tovább. Hozzám lép egy fehér ismerős, szép csendesen lecsókolja a számat, lefogja ezt a vergődő szívet, és ennyit szól csak. Elnémuljatok. Erre megszűnik minden indulat, erre megszűnik minden fájdalom, csak gondfelejtő békesség. Se könyv, se vér, se akarat, nem lesz már semmi sem. Elhal a szívem dobbanása, s végtelen álmok néma lánya bűvös, tüzes csókjába zár. Szeretőm lesz egy éjszakára a szép arcú halál. Kis virág is okozhat nagy zavar, néhány ostoba szó szörnyű vaj. Valami elszorul legbelül, úgy szorít, hogy az ember menekül. Nehéz szeretni úgy, ahogyan kell, amit a másik örömmel elvisel. Nehéz szeretni okosan, józanul, szeretni sajnos senki nem tanul. Távol tart egy félénk mozdulat, s a vallomáshoz nincsenek szavak. Valahogy mindig rosszkor érkezünk, s néha magunk elől is megszökünk, mert nehéz szeretni úgy, ahogyan jó, ahogy örömmel elfogadható. Nehéz szeretni okosan, józanul, szeretni sajnos senki nem tanul. Milyen volt szőkesége, nem tudom már, de azt tudom, hogy szőkék a mezők, ha dúskalásszal jő a sárguló nyár, és e szőkeségben újra érzem őt. Milyen volt szeme kékje, nem tudom már, de ha kinyílnak ősszel az egek, a szeptemberi bágyad búcsúzónál, szeme színére visszanévedek. Milyen volt hangja sejme, sem tudom már,
De tavaszod vár, ha sóhajt a rét, úgy érzem, Anna meleg szava szól át egy tavaszból, mely messze, mint az én. Nem rejtőzhetsz el már előlem, nem menekülhetsz, fogva tartlak, rab vagy. És megalvadt bánatomban már csak rabságot vigasztalhat. És hogy még gonosznak sem kell lennem, ha futni vágysz, én futni hagylak, mély könnyű szívvel, hisz tudom már, emlékeimtől visszakaptam. Egy mozdulat, egy szó, tekintet, bennem köröttem rezgő részek, de ha úgy akarom, belőlük felépíthetem az egészet, téged, és köréd a szobát, házat, az utcát is a bénafákkal, s a napszakot. Így kaplak vissza, testet köré varázsoltállyal. Mit rejthetnél el már előlem? Megtanult a szemem az ívet, amit karot hasít az légben, ha magadra húzod az inget. És a guruló vízgyöngyök útját a két mellközt a test árkában, amikor nyújtózkodva lassan, felállsz fürdés után a kádban. Kifosztottalak, lásd be végre, elloptam íme minden titkot. Tudom félő lágy harapásod, és bőröd alatt az ered izmod. És mikor szeretsz, lehelletednek gőzét, síró kis liegésed. Megtanultalak én örökre, nem rólad tudok már, de téged. Én téged tudlak, és úgy tudlak, mint az Isten, ki megteremtett, rezgésből, ánból és színekből, újból és újból megteremtett. Felfogadtam száz meg százszor, nem fogok szeretni másszor. Felfogadtam semmi hiány, rabbilincsre már nem vár. Azt mondám, bolond is voltam, hogy szerelmekhez hajoltam. Azt is mondám, mint bolond, aki róluk, de nem mondom. Felfogadtam, hogy még élek, egy asszonnyal sem beszélek, s bár Helena volna is, mégsem kapnék rajta is. Gyűlölöm minden nemével, pályoló tekintetével, gyűlölöm, mint csalfaké, s még talán csalfább, ha szép. Felfogadtam mindenekre, rá se nézek őkemekre, mert mint vesztembe kerül, meg is álltam ebben. Ám de folytó unalommal bánat száll rám egy nyommal, s a szerelmes kény helyett gyűlölség foglal helyet. Barátságskedv megszűnék, tréfanyájasság eltűnék, s csak sötétes gondolat vont körülöttem gőzfalat. Csak rettentő képzelések, csak kegyetlen érezések ostromolták lelkemet, úgy gyötörtek engemet. Semmi virtust nem kerestem, ember gyűlölésbe estem, s már egészen ellepe lelkestő a sár ebbe. Légyen hálá, észrevettem, hogy bolond gombákat ettem, s felkiálték, grácia, megbocsálj, szép Ciprija. Gyertek, ó, angyal személye, hogy megint, mint ember éljek. Elvetettem pisztolom, szép orcátok csókolom. Véletek át szívet váltok, szép emberné, s így kiáltok, mint bolond, ki nem szeret, vágasson magát, ered. Hát viszont egy konkrét. Ha a világ rigó lenne, kötényembe ő fütyülne, éjjel-nappal szépen szólna, ha a világ rigó volna, éjjel-nappal szépen szólna, ha a világ rigó volna. De ha a világ rigó lenne, kötényemben nem is férne, kötényem is honnan volna, ha a világ rigó volna, kötényem is honnan volna,
ha a világ rigó volna. Termő ékeság, te jó anya, életemnek első asszonya. Nagy meleg virág ágy, párna hely, hajnal harmatával telt kehely. Benned kaptam első fészkemet, szívem a szíveddel lüktetett. Én és nem én közt nem volt mesgyehegy, benned a világgal voltam egy. Álmom öbleidbe újra visszatér, álmom öbleidbe újra visszatér. Alabástrom bálvány, jó anya, életem hatalmas asszonya. Szeme ízis, maragd dísze, tiszta szék, haja pallasz, bronz sisakja, színe ég. Csak arcodon lett keményebb minden árny, mint a délutáni égen vércseszárny. Első szép játékom, jó anya, gyermekségem gazdag asszonya. A kamaszkor tőled elkuszált, szemem a szemedbe nem talált. Így tűnődtem. Miért szült? Miért szeret, ha örökre élni nem lehet? Én miattam annyi mindent, ő temet. Miért nem tett a hóba inkább engemet? A kamaszkor tőled elkuszált, férfi szívem újra rád talált. Férfi szívem a szívedre rátalált, megköszön most percet, évet és halált. Álmom karjaidba visszatér, álmom karjaidba visszatér. Erős ház, szép zászló, jó anya, sorsomnak nyugalmas asszonya. Majd ha cseppig átford rajtam mind elét, úgy halok az ős egészbe, mint beléd. Olyan árvák, mind az öregek. Az ablakból néha elnézem őket, hogy vacogó szélben, gajjal hátukon mind cipekednek hazafelé. Vagy tikkat nyájban a tornácon, hogy üldögélnek a napsugárban, vagy téli estén kályha mellett, hogyan alusznak jó ízűen. Nyújtott tenyérrel a templom előtt úgy állnak búsan csüggetek, mint hervat őszi levelek a sárga porban. S ha az utcán bottal bandukolnak, idegenül néz a napsugár is, és olyan furcsán mondja minden ember, jó napot, bácsi! A nyári nap, a téli hó, őszi levél, tavaszi friss virág mind azt dalolja az ő fülükbe. Élet katlamban régi étek, élet szekéren régi szalma, élet gyertyán lefolyt viasz, téged megettek, téged leszórtak, te már elégtél, mehetsz aludni. Olyanok ők, mint ki utazni készül, és már csomagol. És néha, hogyha akkezük játszik egy szőke gyerekfejem, tán fáj, ha érzik, hogy e két kézre, dolgos kézre, áldott kezekre senkinek sincsen szüksége többé. És rabok ők már. Egykedvű, álmos, leláncolt rabok. 70 nehéz év a békjó karjukon. 70 év bűne, baja, bánata. 70 nehéz évtől leláncolva várják. Egy jóságos kéz, rettenetes kéz, ellentmondást nem tűrő kéz parancsszavát. Na gyere! Csiribiri, csiribiri, zapszalma, négy csillag közt alszom ma. Csiribiri, csiribiri, bojtorján, lélek lép a lajtorján. Csiribiri, csiribiri, szellőlány, szikrát lobbant lángot hány. Csiribiri, csiribiri, fült katlan, szárnyatlan, szájsült kappan.
csiribiri, csiribiri, lágy paplan, ágyat forró lázad van, csiribiri, csiribiri, zapszalma, engem hív ma álmodba. Szórd szét kincseid, a gazdagság legyél te magad, nyűjt szét díszeid, a szépség legyél te magad. Feledd el mulatságaid, a vígság legyél te magad, égesd el könyveid, a bölcsesség legyél te magad. Pazarold el izmaid, az erő legyél te magad, óst ki lángjaid, a szerelem legyél te magad. Üzd el szánalmaid, a jóság legyél te magad, dúld fel hiedelmeid, a hit legyél te magad. Törd át gátjaid, a világ legyél te magad, vedd egybe életed, halálod, a teljesség legyél te magad. Tisza becsnél vagyon egy borkápolna. Plangár csöpi volt annak a góréja. Plangár csöpi, ha főtűrte indulját, három manus kiköpkötte a fogát. Asztalok közt járt a szép Miss Ramona, szölke álom fején a paróka. Szeme köré kék karika pingálva, abból pislog a sok részek pofár. Fáró Lajos leült a plüss fotelbe, Miss Ramonát igencsak nézegette. Mondta csöpi, ne társd a szerte, Lajos, ez a kastély úgyis léghúzatos. Miss Ramonát illetőleg valahol majd erkölcsi segítséget is kapol. Nem akarok neked sokat mesélni, mert azt úgyse szokott kibírni. Fáró Lajost elvitték a műtőbe. Három fehér magántanár varta be. Fáró Lajost addig-addig műtötték, hogy a vágyát egészen lehűtötték. Viszik csöpit szentesre a táblára. Miss Ramona gondolkodik magában. Az egyiknek az állkapszája oda le, a másiké nem adnék egy felet. Hely, de messze majom ország, ott terem majom kenyét. Majom ablak, majom rácsán, majom nótát ráz a szél. Majom téren, majom réten, majom hősök küzdenek, majom szanatóriumban sírnak, majom betegek. Majom tanártól, majom lány, majom ABC-t tanul, gazmajom a majom börtönt rúgja irgalmatlanul. Megépül a majom malom, lesz sok majom majonéz, győzve győz a győzhetetlen, győzedelmes majom ész. Majom póznán, majom király, majom nyelven szónokol, egyiké majom mennyország, másiké majom pokol. Makákó, gorilla, csimpánz, pávián, orág után, mind majom újságot olvas, majom vacsora után. Majom vacsora emléktől zúg a majom reterát, majom bakák meltelnek jobbra át és balra át. Rémületes majom arcot vágnak majom katonák, majom kézben majom fegyver, a majmoké a világ. Hát, ha jól látom, akkor. Egyszer cukornák. Köszönöm szépen. Sau, de sok volt egy óra. Ilyen vicceset is kap. Ó, köszönöm szépen. Gyere, Lüli! Szevasz! Hősélyes volt, hát csak lepattolom. De meddig van? Akkor sok szeretettel köszöntök mindenkit. Most a belvárosi diákokkal fogunk előadni egy közös műsort. Megzenésített versekből. Fölolvasnám a közreműködőket. A fellépő diákok nevei: Gulyás Péter 6. B, Hajdú Réka 8. A, Kugyec Katinka 8. A, Kucsera Péter 8. A, Juhász Zsuzsanna 9. B,